Szeretlek én téged, pipám, és a dohányt, mely benned ég. Hogy is ne? Füstöd fellege, miként galambom szeme kék. Szeretem én galambomat, miként szeretem a dohányt. Hogy is ne? Pipa és leány, érettem égnek egyaránt. Itt születtem én, ezen a tájon, az alföldi szép nagy rónaságon, ez a város születésem helye. Mintha dajkám dalával von tele, most is hallom e dalt, elhangzott bár. Cserebogár, sárga cserebogár. Úgy mentem el innen, mint kisgyermek, és mint meglett ember, úgy jöttem meg. Hely, azóta 20 esztendő telt el, megrakodva búval és örömmel. 20 esztendő, az idő, hogy lejár. Cserebogár, sárga cserebogár. Hol vagytok, régi játszótársak? Közületek csak egyet is lássak. Foglaljatok helyet itt mellettem, hadd felejtsem el, hogy férfi lettem, hogy vállamon 25 év van már. Cserebogár, sárga cserebogár. Mint nyugtalan madár az ágakon, helyről helyre röpköd gondolatom, szedegeti a sok szép emléket, mint a mély a virágról a mézet. Minden régi kedves helyet bejár. Gyermek vagyok, gyermek lettem újra, lovagolok fűzfasípot fújva, lovagolok szilaj nátparipán, májuhoz még hova minni kíván. Megitattam. Gyílovam, gyíbetyár, cserebogár, sárga cserebogár. Megkondul az esteli harangszó, kifáradt már a lovas és a ló. Hazamegyek, ölébe vesz dajkám, az altató nóta hangzik ajkán. Hallgatom, s félálomban vagyok már. Cserebogár, sárga cserebogár. Nem kérdem én tőled, mikor lesz nyár. Úgyis hív nyár hevíti keblemet, mióta rózsám bírja